Városunk 800 éves. Ez alkalomból már napok óta ünneplünk, és most ismét ünneplőbe öltöztünk. Egy igencsak különleges napon nagy szeretettel köszöntöm mindannyiukat, nagy szeretettel köszöntöm a vendégeinket, a meghívottainkat, a testvérvárosunk településeink küldötteit. Köszöntöm a helyi városunk és a környező falvak településeink lakóit és ünneplőit. Ezen a különleges napon a Barót 800 éves évfordulója alkalmából rendezett rendezvénysorozat következő akkordjaként Barót napok megnyitó ünnepségét tartjuk most, és ez alkalomból ezen a szép, jeles napon díszbe öltözött városunk ünneplő közönsége előtt felkérem városunk polgármesterét, Benedek Huszár Jánost, hogy nyissa meg rendezvényünket ünnepi beszédével. Antalok, ágostonok, bedék, benék, bekék, babosok, balázsok, incék, dánérok, keserűk, mórikok, zatureckiek, és elnézést, hogyha valakit kifelejtettem, ős baróti családok, akik az elmúlt századokban fenntartották, megtartották ezt a várost, és átadták nekünk. Néptanítók, kántortanítók, igazgatótanítók, tanárok, tisztelendő atyák, plébánosok, kanonokok, püspökök, községi edzők, községi bírók, mindazok, akik itt vannak közöttünk, vagy leszármazottaikban, vagy pedig szellemükben. Nekük számolunk be a 800 éves Barótról. A szászok szabadságlevele, amelyet az egész világ az első autonómia statutumnak ismer el, két helységet pontosít, hogy meddig is terjed a szászok földje. Szászváros és Barót. Azon a kövön, amelyet közszemlére kitettünk, és amelyre az Andrianum megfelelő szavait felírtuk, ezt írja: várostól kezdve Barótig. Vannak viták, hogy az a Boralt, a mai Barót, vagy pedig nem. Mint minden tudományban vannak hipotézisek, amelyeket bizonyos tények alátámasztanak, mások pedig cáfolnak. Miután 770. fennállását megünnepelték városunknak, miután 775-et, természetszerűleg a 800. következik, és mi most ennek a megünneplésére gyűltünk össze. Az elmúlt századokban, számlálatlan századokon földbe költözöttek előtt számot adunk azzal, hogy hol is állunk. Ezelőtt 56 évvel még falu, község volt Barót. Utána nyerte el Erdővidék egyetlen városi a rangú településének a címét. Ebben a pillanatban, ha szétnézünk városunkban, ahogy végigjöttünk a díszmenettel a Kisboldogasszony utcából, azt látjuk, hogy nem kimondottan városhoz méltó az a kép, amelyet a lábunk alatt találunk. De dolgozunk rajta, hogy arra a szintre emeljük, amely megilleti ezt a várost. Tisztelt ősök, tekintetes urak, nemzetes urak, nagy barótikat a tekintetes asszony, hitek védelmezői, ebben a pillanatban nagy átalakulások vannak a városunkban. De ezek csak az anyagnak az átalakulása. Az embernek az átalakulásait a 20. század hozta. Önök, akik számlálaton századokon fölbe költözöttek, és javarészük nem érte meg a 20. század világégéseit, ami átformálta az egész erdélyi magyarságot, és Barótról is, és Erdővidékről is
rengeteg családot lökött az országhatáron túlra, vagy visszatérve az anyaországba, vagy pedig más idegen országokba keresve a boldogulást, önök kell tudják, hogy megfogyatkoztunk. Barótnak a hozzácsatolt 5 településsel együtt legtöbb lakossága közel 11 000 fő 1990-ben a fordulat után volt, ma viszont ez a 6 település csak 7730 lelket számlál. Demográfiai görbénk nem túlságosan szívderítő, problémáink számosak vannak. De egyelőre még béke van, még a hangsúly ezen a mégen van. Reméljük, hogy meg is marad. Itt minket a Kárpát-kanyarban sok alkalommal dúlt török, tatár, kommunista, bolsevik, náci, bárki, még itt vagyunk. Reméljük, hogy a következő évek, évtizedek és évszázadok átmeneti hullámait átmenetinek kell tekintsük, és egyik sem üldözel erről a földről, amelyet szülőföldünknek vallunk. Bethlen Gábor, akinek a szobra a református templom előtt van, mondta, nem mindig lehet megtenni mind azt, amit kell, de mindig meg kell tenni azt, amit lehet. Mi ehhez tartjuk magunkat. Református fejedelmünk egyik szállóigévé vált mondásához. Akik itt lakjuk ezt a várost, akik visszajönnek, mint karácsonyi népszámláláskor a szülőföldre, azok mindig szeretettel gondolnak rá. A gyermekévekre, az iskolás évekre, a fiatalkori szocializáció évreire. Nagyon sok problémánk van, nagyon sok feladatunk van, de a 800 esztendőnél megállunk, fejet hajtunk önök előtt, elhozzuk a magyar államiság legfontosabb jelképét, amit bemutatunk az itteni közönségnek, és számos magyarországi testvértelepülésünkkel együtt a milleniumi emlékműtől indultunk el, mint egy origótól, egy kezdőponttól, hogy eljussunk ide a Diákdombra, műemlék katolikus templomunk elé, és méltóképpen említést tegyünk erről a 800 esztendőről. A 800 esztendőben sok minden belefért. Reméljük, hogy a történelmünknek nem értünk el a feléig. Hogy van még nem 100, nem 500, és nem is 800 esztendő. És azok a családnevek, amiket felsoroltam, és más tisztességes, becsületes magyar családnevek, 800 meg 1000 év múlva is itt keresztvíz alá tartják a különböző magyar keresztnevek alá keresztelt gyermekeiket, fiúkat és lányokat egyaránt. Tisztelt közönség, köszönöm, hogy részt vesznek ezen az emelkedett ünnepségen, köszönöm a koronaőrségnek, hogy elhozta hozzánk államiságunk jelképét, köszönöm a testvértelepülésünk delegációinak, hogy megtiszteltek a jelenlétükkel. Kívánom, mindenkinek legyen ma és holnap szép városünnepben része, és új erővel, töretlen hittel vágjunk neki a következő, akár 800 esztendőnek. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Köszönjük szépen a polgármester úrnak! Most pedig egy rövid kis történelmi utazásra invitáljuk Önöket, és felkérem ehhez segítségül Demeter László muzeológus történészt. Tisztelt ünneplők, kedves vendégek, kedves barótiak! Nagy ünnepre sereglettünk össze. Nekünk, barótiaknak mindenképpen nagy. Barót első írásos említésének 800. évfordulóját üljük. Legjobb tudásunk szerint első írásos említését tekintve Székelyföld második legrégebbi települése városunk. Az első sincs tőlünk messze, hiszen Miklósvár 1211-ben II. András Magyarország királya által kibocsátott oklevélben szerepel, mint a Teuton lovagrendenek adományozott Barcaság egyik határpontja, mint a birtok egyik határtelepülése. És hát ugyancsak II. András király 1224-ben kibocsátotta az Andreanum című oklevelet, mely a szakma szerint a világ első autonómia statutumaként is számon tartható. Ezen oklevélben Barót, Boralt név alakban, mint ahogy az emlékkövön is szerepel, a szászoknak adományozott föld egyik határpontjaként említi településünket. Universis populus incipiens a város usque in Boralt, tehát magyarul várostól, a későbbi Szászvárostól Barótig egy legyen a nép. Ennek az oklevélnek az eredetie nem maradt fenn,
a legrégebbi megerősítése, hiszen a szászok a privilégiumaikat igyekeztek minden királynál, később fejedelemnél megerősíteni. Tehát az első legrégebbi fennmaradt eredeti az Károly Róbert király által jegyzett oklevél 1317-ben kelt. Ennek eredetie jelenleg a nagyszebeni állami levéltárban található. Tisztelt jelenlévők! Van tehát mit ünnepelnünk, van mire büszkék lennünk. 800 éves jubileumi ünnepünket két nemzetünk szempontjából jelentős jelképpel erősítjük. Hódolattal köszöntjük itt Baróton, a Diákdombon a Magyar Szent Koronát, melynek másolatát a koronaőrség tagjai hozták el hozzánk. A koronához való ragaszkodásunk jelképezi, hogy szívünkben most is a Magyar Szent Korona országához tartozónak tartjuk magunkat, és mely érzést nem veti el tőlünk senki, hisz az országhatárok nem esnek egybe a nemzet határával. Ezt a koronát ajánlotta fel Szent István király Szűz Máriának, így a világon elsőként a Magyar Királyság lett Mária országa, és őseink úgy, ahogy mi is tesszük, az Csíksomjon, de bárhol máshol is, ezért fohászkodnak a Patrona Hungárie, Magyarország védasszonya, nagyasszonya oltalmáért. Ezért van az, hogy a régi magyar himnusz Boldogasszony anyánk kezdettel a szűzanya oltalmát kéri népünkre. A másik fontos jelképeinkre is tisztelettel tekintünk itt a Diákdombon. A hátam mögött levő a 18 darabból álló székely történelmi zászlósor egyes darabjai különböző századokban eleinket erősítették a csatában, szabadságküzdelmeinkben elől járt a zászló, bátorítva az azt követő katonákat, sokszor sikerre víva a szent ügyet. Jó részükön szerepel a nap és a hold, a székely jelképek. Azok a jelképek, melyek egyesek szerint nem léteznek, és amelyek ugyanakkor a jelenlegi román ország címerben is szerepelnek. 800 év helytállása, kitartása eredményeképpen ünnepelhetünk ma itt ilyen szép számban, és kegyelettel emlékezhetünk 8 évszázad hőseire. Azokra, akik hősi halált haltak a hazáért és családjukért, de azokra is, akik az első templomot felépítették itt Baróton, hisz valószínűleg itt már 1224-ben is templom állt. Azokért, akik létszámban, erkölcsben, hitben gyarapodó családot tartottak fenn, földet műveltek, gazdálkodtak itt, biztosítva fennmaradásunkat, mert természetes volt a szülőföldhöz, házukhoz, földjükhöz, itthoni megélhetésükhöz való ragaszkodás. Tisztelt ünneplők! Az elmúlt századokban voltak békés, fejlődést eredményező időszakok, voltak ordas idők is, háború dúlta évek, életeket, családokat tönkretevő időszakok. Jelenleg sem könnyű a helyzetünk, most sem teljes a szabadságunk. De az előttünk járók példája legyen mindannyiunknak világító fákja, világító jel, hogy mindig van tovább, mindig van remény a jobbra, a továbblépésre, a felemelkedésre, hisz lesz még egyszer ünnep a világon, mondták nagyszüleink, nem is olyan régen. Hiszem, hogy a 900. az 1000. évfordulót is itt ünneplik a Diákdombon az akkori Barótot benépesítő magyarok, utódaink. Ehhez kell, hogy itt képzeljük el minél többen az életünket, akik itt lakunk, és azok is, akiknek lehetőségük van a világ különböző sarkaiból hazatérni, itt egzisztenciát teremteni, itt élni családjukkal. Van a világnak sok olyan helye, ahol jobbnak tűnik az élet, de ez a város, ez a föld a miénk. Itt vagyunk otthon, és ez ellensúlyozza a máshol jobb illúzióját. És hát Baróti Szabó Dáviddal engedjék meg, hogy zárjam gondolataimat. Barót, mint egy gyönyörű kert oly vala minden részeiben, mind válogatott füvet hoz vala rétje, tiszta merő búzát termeszte határa, folyói megvíttak színekkel, akármely finom ezüsttel. Barótról Ekloga című verséből van az idézet. Isten áldjon mindannyiunkat! Barót testvértelepüléseinek küldöttei folytatták az ünnepi beszédek sorát. Elsőként Dankóni Hegedűs Jolán, Budafok Tétény alpolgármestere köszöntötte a barótiakat, méltatta a 30 éves kapcsolatot. Egri György, Érmihályfalva képviselője, a székely közösség helytállását emelte ki beszédében. Dr. Kocsis Gyula önkormányzati képviselő Zalaegerszegről, a nemzet egységéről beszélt.
Csernus Zsolt, Szarvas önkormányzati képviselője elmondta, hogy nem csak a két település önkormányzata közt létesült kapcsolat, hanem annak lakói között is. Szarvason idén székelyzászlót avattak a Nemzeti Összetartozás napján. Dabas képviseletében Kosztolányi Gyula városa múltjának egy kis szeletét mutatta be. Áldozó Tamás pápa polgármestere szerint a két város kapcsolatának egyik nagy hozadéka, hogy az elmúlt több mint 30 évben évente több mint 20 fiatal látogathatott Barótról pápára, ezáltal is szorosabbá téve ezt a kapcsolatot. És köszönjük szépen azt, hogy egy picit jobban megismerhettük testvértelepüléseinket. Én is kívánom, hogy minél több baróti személyesen is megismerhesse az összes testvértelepülésünket szépen sorjában. Most pedig ünnepségünk következő mozzanataként a katolikus egyház kórusát hallgassák meg szeretettel. Köszönjük a katolikus egyház kórusának, hogy a gyönyörű dalaikkal még szebbé tették az ünnepünket, és az áldást az ökumenikus istentisztelet keretében fogja elmondani a plébános úr. Most pedig ünnepségünk záró mozzanataként felkérem a kedves ünneplő közönséget, nyitott szívvel együtt énekeljük el közösen a himnuszainkat.
rendezvény a katolikus templomban ökumenikus istentisztelettel folytatódott. A misét Tóth József plébános celebrálta. Utána lépés, indulj! Testvéreim, most hallgassuk meg az Isten igéjét a zsidókhoz írt levélből. Az Isten szava ugyanis eleven, átható és minden kétélű kardnál élesebb, behatol a lélek és a szellem, az íz és a vedő gyökeréig, megítéli a szív gondolatait és érzéseit. Semmilyen teremtett dolog nem marad előtte rejtve. Minden föl van fedve, és nyitva van az előtt, akinek számadással tartozunk. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. A Barót 800 kéthetes rendezvénysorozat részeként tartották idén a városnapokat az erdővidéki kisvárosban. Az ünnepség szombaton délben kezdődött a városközpontban, a rendezvény a keleti tó partján, a Városligetben folytatódott, ahová a közönség óránként induló kisvonattal is eljuthatott. A Városligetben a Fúvósok koncertjével kezdődött a rendezvény. Az idén is megszervezésre került a Barátság tánclépésben nevet viselő néptánc találkozó, ahol az erdővidéki néptánccsoportok léptek fel. Az RMDS sátorban érdekes politikai és közéleti beszélgetésben vehettek részt az érdeklődők. Erdővidéki identitás a kultúra jegyében témában Demeter László múzeumigazgatóval, Nagy Adél kézműves oktatóval, Sütő István bútorfestővel és Deák András filmes szakemberrel Gály Nándor megyei önkormányzati képviselő beszélgetett. Ezt követte a választások után, közben és előtt címet viselő beszélgetés, ahol Tamás Sándor tanácselnököt, Benedek Huszár János polgármestert, Gál Károly parlamenti képviselőt és Vánca Tibort, az RMDS Erdővidék széki szervezet elnökét, Tókos Szilárd kérdezte. A szombati nap koncertekkel zárult. Vasárnap a Gál Mózes általános iskola gyerekeinek előadásával kezdődött a program. Az idei Siculus Fesztivál győztese, a Day by Day zenekar is megörvendeztette az érdeklődőket az esti koncertfellépők előtt. Az esték tábortűzzel, a rendezvény tűzijátékkal zárult.